megint ez. Jó napot kérhetnék szépen 10 darab kólát. Ez már a 100. ezen a héten. Jó, maga jól van? Tökéletesen vagyok. Az ember itt van. Köszönöm. Jaj. Végre otthon. Ez a sok kóla. Testnál rontotta az életem. Lehet, hogy a boltosnak volt igaza, és nem kellett volna ennyi kólát vásárolnom. Afele úgyis csak. Hiába veszem meg sem iszom. Még a csövesek is beköltöztek a házamba. Jött eszembe, már jó régen láttam. Jó napot kívánok! Egyetlen egy kólát tetszenénk szíves kérni. Jó napot, hát magát már nagyon rég nem láttam. Nagyon Hát igen, változtattam az életemen a jobbért. gratulálok önnek. Még lett Köszönöm. barátnője is. Hát igen, tudja, az élet. Így hozta. Jó napot, elvtárs! Örülök, hogy most már megváltoztattam az életemet, és nem veszek ennyi dolgot, amit el sem használok. Azóta sokkal jobb lett az életem. És még a tévémet is egyedül nézhetem a barátnőmmel. Nézzük. Na nézzetek csak! Megy! Fia, most nézd már egy picit jobbra. Ja, a napot. Nézzetek a napot, jó? Azt nézd. Jó, na. Megállj, rád néz! Jó. Jó, az gyönyörű! Kérnék Jó napot. Kérnék szépen. Vagy mikor kezdjem? Mondjatok el. Jó, már újra. Kezd! Jó, 3, 2, 1. Várj, azt mondom, hogy... Jó, de most beszélni fogsz, szóval számolj vissza. 3, Jó, várjtam a gatya, hogy csöves hangod. jó, 3, 2, 1. Lehet végül igaza lehetett annak az eladónak, és nem kellett volna ennyi kólát innom. Még a csövesek is beköltöztek a házamba. A kóla teljesen elrontotta az életemet. Várj! Jaj. Végre otthon. Lehet nem kellett volna tényleg ennyi kólát. De ma mind belerögögtél,